Sebészi fogeltávolítás rossz hírének ellenére egy kellemetlen, de ugyanakkor fájdalmatlan beavatkozás. Egyszerűen azért van szükségünk sebészi fogeltávolításra, hogy eszközeinkkel a fogakat könnyebben és nem utolsó sorban biztonságosan tudjuk eltávolítani, amivel rengeteg szövődményt, illetve kellemetlenséget kerülhetünk el. A sebészi fogeltávolítás során általában a több gyökérrel rendelkező fogak gyökereit elválasztjuk egymástól, így sokkal könnyebben el tudjuk őket távolítani. Ez a folyamat a páciens szempontjából semmiben sem különbözik fogtömés készítése előtti fogfúráshoz. Főleg az áttörésben visszamaradt bölcsességfogak esetén szükség lehet a fogakat körülvevő csont egy részének eltávolítására is. Sok páciensnek van rossz tapasztalata a fogak vésővel és kalapáccsal való eltávolításáról. Megnyugtatnék mindenkit, hogy rendelőnkben kizárólag sebészeti fúró segítségével dolgozunk, ami kíméletes, fájdalmatlan és egyszerre gyors megoldást kínál. A sebészi fogeltávolítást követően a sebet varratokkal látjuk el, és indokolt esetben antibiotikum szedését rendeljük el. A varratokat a beavatkozás után körülbelül 1 héttel távolítjuk el.